Lehet a víz kávály, hol látod? Nem. Én megmondom, hogy jó, hogy erősebb volt, vagy gyengébb volt, mint a Pauli. Gyengébb mondani. Majd én megmondom. Mondjuk, hogy a Pauliék nagyon gyenge volt. Annyira pöcs volt. Ez csak egy papucs lehet. Papucs. Most nem akartam. Bemondom a lábam, hogy neked fájdalmat volt. Jó. Majd kíváncsi végig. Marti már készíti a parasztrágot így. Nem, nekem basszol egyet. Na mi van már? Esünk. De ne az arcára, ide a kezére, ne nyelj. Ja, most már pufára. Ide, jó? Ez az öl. Ide, ez a lé. Valószínűleg ez is. Tehát ne a pufára, nagyon megadjuk. Kemény volt azon, kemény. Én elmondom a többieknek, hogy a vagyok. Ez fáj neked? Fáj neked? De fáj neked? Most vagyok jövök. Na ezt mondom, most ez fáj neked? Fáj neked, hát most ez hülye vagy. Mondd meg neki. Ez egy picit erősebb volt a Pauli, de egyébként itt is. Jó, oké, elég. Most én jövök, gyere. Kámán, ne! Várj, én jövök, aztán jövök. Van benne rendőrs funkció? De még